szabad szemmel érzékelhető fényjelenséggel reagál a nyílt lánggal való találkozásra, akkor a két anyag még nem feltétlenül azonos. Például a nátrium és a nátriumklorid egyaránt sárga színűre festette a búzenlámpa lámpát. A bárium-szulfát kristályt ráhelyezzük egy vékony platinaróra. Rövid ideig hevítjük a lángnál, Aztán egy csepp koncentrált sósavat csöpögtetünk rá, és ebben a pillanatban intenzív zöld csík lobban fel a búzenlámpa szintelen lámpán. Tulajdonképpen egy egyszerű redukciós folyamatról van szó, ahol bárium-szulfid keletkezik. Mi ez a nyugtalanság? Még nincs vége az órának. Csengei, menj, csukd be az ablakot. Mi van? Gerép küldi. Délután 3-ra Grundon elnökben. Nevecsek! Gyere ki, ismételd meg, és magyarázd el a kísérletet. Délután 3-kor elnökválasztás a Grundon! Miért? Mi van? Boka hívta össze? Igen, mondjátok meg mindenkinek. Már nem volt idő kihirdetni. Csónakos! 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 Mit ordibálsz, papuskám? Mit mondott neked, Gerép? Miért akarja? Mit tudom én? Nem gondolod, hogy a múzeum miatt? Az sincs kizárva. Bokáig elmentek már? Mi az, hogy? Nem jössz? Elmondom nekik is. Boka még nem tudja? Nem. Na már, hogy megyek? Na nyomás, papuskám! És tanul. Megint? Disznóság. És kik voltak? Hát a pásztorok, a 2 pásztor. Piszok csibészek. Én már régen mondom, hogy kell valamit csinálni. De Boka mindig savanyú pofákat vár. Pedig csak kell valamit csinálni. Hát csináljuk valamit. Na! Hagyj! Ne süketíts meg! Hát nem most mondta a Gerép, hogy kell valamit csinálni. Szóval hogy történt? Hát, tegnap ebéd után kimentünk a múzeumba. Mind, a Weiss, meg én, és a Leszi, meg a Richter, meg a Barabás. És elkezdtünk golyózni. És sorra gurítottuk a golyókat, már volt a falnál vagy 20. És volt közte 3 üveg is. És akkor egyszer csak azt mondja a Leszi: mindennek vége. Jönnek a pásztorok. Olyan lassan jöttek, hogy mi mindnyájan nagyon megijedtünk. Hiába voltunk mi 5-en, ők 2 olyan erősek, hogy 10 is elvernek. A pásztorok a legjobb futók az egész múzeumban. Azok elől futhat akárki. Azok mindenkit utolérnek. De nem megyek. Hagyjuk abba. Hogyis ne? Majd éppen most, amikor te gurítottál és nem találtál. Most rajtam a sor. Ha megnyerem, abba hagyjuk. Einstand. Maguknak ehhez nincs joguk. Nem hallottad, mit mondtam? Einstand. Na gyerünk, szedd össze és add át.
és össze kellett szednem, és át kellett adnom. Pedig akkor már 7 üveg golyó is volt közötte. Rohadt csibészek. Hány óra van, Csele? Hűha, nekem rohannom kell, mindjárt 2. 3-kor a grundon mindent megbeszélünk. Várj csak, papuskám, várj! Hát nem rohanunk. Dohánygyár előtt nem rohan csak úgy el az ember. Mutatok neked valamit. Tubák, papuskám, tubák! Ez barhajó. Csólakos. Ez barhajó. Lehetettől pröszkölti csudió tubák, tubákó. Szí! Csipettek, tüsszettek, az orrom forró, la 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 la. La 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 la. Szép! La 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 Szerbusz, Hektor! Szerbusz, kiskutyuskám! Mi az, Hektor? Mit akarsz? Akarsz valamit, Hektor? Mi van veled, Hektor? Ne félj, Hektor! Ne félj, kiskutyám! Ne félj, ne mecsek! Ne félj, ne mecsek! Ne félj, ne mecsek. Ne félj, ne mecsek. Ne félj, ne mecsek. Rád kiáltott? És mit kiáltott? Azt kiáltotta, hogy nem félsz, ne mecsek. És te nem féltél? Nem, megálltam az erőd alatt, aztán ő hátul lemászott és eltűnt. Elfutott. Hát ez hazugság. Ás nem szalad el soha, nem olyan gyáva. Ennyi, de nagyon véded. Egyáltalán nem védem, csak mondom. Igazán nem valószínű, hogy Ács Feri megijedt nemecsektől. A mai elnökválasztást Geréb javasolta. Ha akarsz valamit mondani, most mondd, mielőtt szavaznánk. Mit kell itt még mondani? Éppen elég az, ami történt. Tegnap a pásztorok a múzeumban, ma Ács itt nálunk. Ki tudja, holnap mire készülnek. Ezt válasz nélkül semmiképp sem hagyhatjuk, ez disznóság, ez a véleményem. Nem, hát igaz. Kell egy elnök és punktum, de olyan, akinek teljhatalmat adunk, és aki tudja, mit akar. Majd az válaszol nekik.
Kolnai, add ide a sapkádat, abba gyűjtjük a szavazatokat. A Kolnai sapkájába? Ez viccnek is rossz, a Kolnai sapkája ragad a zsírtól. Hogy ragad a zsírtól? Ezt a sapkát meg lehet nézni! Förtelmes. Nesze, itt az én kalapom. Mutasd csak, ebben nem nyugszom bele! A te kalapod, fiam, 1000-szer zsírosabb! Te csak vagdosd a földhöz a saját koszos, zsíros, büdös sapkádat. Boka János. Geréb Dezső. Boka János. Geréb Dezső. És Boka János. Kész, nincs több. Tehát 29 szavazata van Bokának, és 3 szavazata Gerébnek. Így hát Bokát választottuk meg elnöknek. Na és ilyenkor mit szokás csinálni? Hát gratulálni kell az új elnöknek. Tényleg, Isten éltessen Boka. Éljen az elnök. Gratulálok, Papuskám. Gratulálok. Légy jó elnök, csinál sok okosabb Éljen Boka. Boka. Isten éltessen. Egy újabb pont, egy újabb pont! Te is kaptál 3 szavazatot. Igen. Ma délután külön torna után szeretnék beszélni veled. Aztán miről? Hát, hogy mi legyen a tervünk. Én már gondolok valamire. De gondolkozz te is, jó? Jó, majd gondolkozom. Boka, mit mondtál, mi lesz ma este? Kimegyek a fűvészkertbe 2 önként vállalkozóval. Belopódzunk a szigetre, és ott hagyunk egy cédulát, hogy ott jártunk. Ez elég veszélyes rám, Boka. A vörösingesek este mindig ott vannak. Hát persze, épp azért akarok este menni. De egy jó kis gorombaságot is rá kéne írni. Nem. Csak megmutatjuk nekik, hogy nem félünk tőlük. Geréb nem mondott neked semmit? Nem, miért? Hát, hogy miért nem jött a tornaórára? Nem szólt nekem egy árammukkot sem. Kivel mész oda, Boka? Még én sem tudom. Én írtó szeretném, ha engem is magaddal vinnél. Ugye elviszel magaddal, Boka? Na ne csinálj vicceket, éppen téged. Ez veszélyes vállalkozás, te túl kicsi vagy. Igazán, mindig ezt mondjátok. Te eljössz, Csele? Hát, nem mehetek, mert te is tudod. Az édesanyám számon tartja, hogy mikor végződik a külön torna. És ha egyszer nem érek haza időben, akkor... Hű, ott hagytam a tornacipőmet. Menjetek csak, majd utolérlek! Te is ijedsz haza, csónakos. Viccelsz velem, Papuskám. Én rám mindig számíthatsz. És rám is, Boka. De igazán, ennyit megtehetnél. Én sem akarok ám mindig közlegény maradni. Már mindenki tisztlet. Csak én vagyok egyedül közlegény. Közlegénynek is kell lenni. Milyen volna egy hadsereg közlegény nélkül? Igen, tudom. De miért pont én? Miért egyedül csak én? Ez nem igazság. És ez most végre nagyszerű alkalom lenne, hogy csináljak valamit. És akkor előléptethetnél. És te nem akarod ezt az alkalmat megadni nekem. Látod, hogy milyen vagy? Most mindjárt sírva fakadsz. Bőg, Papuskám, mindjárt bőg. Fogban szállt, nem is igaz, hogy bőgök. Na, Így kezdjen az ember taknyosokkal. Lefokozni azért. Lefokozni. jé, hogy lehet egy közlegényt lefokozni? Hogy könyörgöd, hogy velünk jöhessen? Ne izgasd magad. Még csak most üti a 8-at. Épp azért. Nem várunk rá tovább. Elmegyünk nélküle. Ne izélj, Papuskám, várj! Boka! Itt vagyok! Hol voltál? Ide jöhet, nem messze. Éppen üvegeztek egy kirakatot. Ezt nem lehetett kihagyni. Nézd, micsoda gyönyörű frissgét. El vagyok ragadtatva. Nézd meg! Sokkal jobb, mint az egyleti. Az már nem ilyen puha. Állatjan unom a buta egyleteteket. Nevetségesek vagytok. Miért nem elég nektek a grund?
Minek azon belül egy külön hülye kis egylet? Itt egylet, tiszta röhely. Kockáztatod miatta a tervünket. Hát mit kockáztattam én? Én pont 8 órakor itt voltam. Csónakos, mondd meg te! Kockáztattam én vala? Jaj! Mi ez? Jaj! Csönd! Nem marhászkodjatok! Elment az eszed csónakos. Te pedig mit üvöltesz, mint a sakál? Ordítva akarsz oda menni? Ez az a fa. Meg lehet próbálni. Gyertek! Itt most egy darabig csak úszva lehet. Nincs bokor. Ezen valahogy át kell jutnunk. Észrevettek! Hasra! Úgy látszik semmi. Mi volt ez? Azt hiszem, az őröket váltották a hídon. Gyertek! Boka! Ne hagyjatok itt! Boka! Ne rohanjatok úgy! Boka! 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 Ne nyávogj örökké! Ez mi? Ez a rom. Ha esik az eső, ebben tanyáznak. De ez egy igazi rom. Nem igazi, ez műrom. Hogy műrom. Úgyhogy ezt direkt romnak építették. Amikor újonnan építették, mindjárt romnak építették. Fogd már be a szád, ne dumálj annyit. Örökké dumálsz. Nézd, micsoda sapkájuk van. És milyen klassz felszerelés. Többen vannak, mint mi. Többen. Jé, csuda klassz. Hol szerezted? A csere nővéréjé. Úgy látom, hogy készülődnek valamire. Vagy esti gyakorlat, vagy Szentisten. Mit látsz? Mondd már, mit látsz. Ott jobbra. Aki Ki az? eltűnt. De ki volt? Valakit láttál? Kit láttál? Mondd már meg. Mit ijeszgeted ezt a gyereket? Na gyertek, találtam egy csónakot. Menj minél távolabb a hídtól, és halka nevez. Gyere, papuskám, gyere. Jövök, papuskám. Ittál, papuskám. Nem ittam.
üdvözli a Janó, de az csak a fával törődik. Tehát két oldalról lehet megközelíteni. Ne félj, Ernő. Be lehet menni a Pál utcáról, ez a közvetlen bejárat. De innen nehéz bejutni, mert a törvény szerint, aki bemegy, annak be kell vetetni a maga mögött a kaput. A másik bejárat a Mária utca felől van. Itt a gőzfűrész kapuja tárva nyitva. A farakások közt innen is el lehet jutni a Gundra. Ez csak azért nehéz, mert a farakások közt erődök vannak. Tudom. Ja, persze tudhatod, hiszen ott voltál. Na, hát az erődökben őrök vannak. Ezért nem ajánlom, hogy onnan jöjjetek. A legjobb az lesz, ha megbeszéljük, hogy mikor jöttök. Akkor én megyek be utolsónak, és nyitva hagyom a Pál utcai kiskaput. Ez a helyes. Akkor foglalom el a Grundot, amikor ott vannak. És harc lesz. Ha meg tudják védeni, az övék marad. Ha nem, kitűzzük az zászlónkat, és akkor a miénk. Tudjátok, ez nekünk létkérdés. Világos. Szükségünk van a Grundra, mert nekünk labdaterület kell. Nem viccelünk. Ne sóhajtozz annyit. Tehát megállapodtunk. Számíthatunk rád. Igen. Mára végeztünk. A haditervet holnap közlöm a csapattal. Fegyvert kézbe! Ernő, amit láttál, arról senkinek egy szót sem. Még csónakosnak sem. Érted? Értem. Egy szó. Egy szó. Itt várj és nem moccanj. Rohanj utánam, ahogy csak bírsz. Itt voltak a Pál utcaja! Őrök ide hozzám! Jelentem a hídon, senki sem jöhetett a szigetre. Eloltották a lámpát, nem vettétek észre? Ezek biztos csónakon jöttek. Csönd! Bendar fel a fára, körülnézel és jelentesz. Pásztorok ki a hídra, jobbról-balról a tópartján kering. Mindenki utánuk! Most futnak át a hídon. El kell fogni őket! Jó meleg. De jó. Nem tudsz vigyázni. Várjál, mindjárt gyufát gyújtok. Teljesen meghűltél. Elbújni. Jaj, Boka, hova bújjak? A medencébe úgyis vizes vagy. Pásztorok az innen sajton, Szebenics meg én a másikon! Gyerünk! Innen nem mehettek ki. Minden polc alá benézni, minden sarkot átvizsgálni.
ott. Mit látsz ebben így? Ott. Ott, mintha kiment volna valaki. Itt láttad ennél az ajtónál? Igen, határozottan itt van ki. Kibújhatsz, Ernő. Arról se begye meg, papuska. Fejemhez vágott egy cserepet. Jaj, Boka, ez hideg volt. Rettentő hideg volt. Tudni akarom, hogy mertetek egyletet alapítani. Amikor megmondtam, hogy semmiféle egyletet nem tűrök meg. Ki alapította? Én alapítottam, tanár úr, kérem. A Weiss. Aha. Persze gondolhattam volna. Na, menjünk szépen sorjában. Először is mondd meg nekem, mi az a git? Ez a git. Hát ez mi? Ez egy amivel az üveges az ablakot beragasztja. Az üveges bekenő oda, aztán az ember a körmével kikaparja. És te kapartad ki ezt? Nem, tanár úr. Ez az egyleti git, amit a tagok gyűjtöttek. Én csak őriztem, mert a válasz már rám bízta. Mert azelőtt a Kolnai őrizte, de nála kiszáradt. Mert ő sohasem rágta. Hát ezt rágni kell. Igen, mert különben megkeményedik, és akkor nem lehet nyomkodni. De hát miért kell nyomkodni? Mert arról lehet megállapítani, jó a git. Én minden nap megrágtam. És miért éppen te? Mert én vagyok a főtitkár. Na, és miért épp a főtitkárnak kell rágnia? Mert így van lefektetve az alapszabályokban. Naponta egyszer meg kell rágni, hogy mindig puha legyen. Hogy mindig puha legyen? Kolosszális. Na, itt egylet. Hogy puha legyen, rágják a gittet. Óriási. Pénztárnok van? A Kolnai. Rak ki az asztalra az egyleti pénztárt. Ürítsd ki a zsebed. A pénzt hol vettétek? A tagdíjakból. Mindenki egy hatost fizetett be minden héten. És mire kellett nektek a pénz? Hát mire kell a tagdíj? Hogy be legyen fizetve. Aha. Na és ezek? A levelezőlapot a Barabás hozta, az okmánybélyeget a Richter. Ugyanis az ő apja ügyvéd. És hát... És ez mi? Nektek pecsétetek is van? Erről hallgattatok? Hol a pecsét? A Barabás a pecsétőr.
Hídgyűjtő Egyesület Budapest 1902. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Elképesztő. Ti gazemberek. Hát most mit csináljak veletek? Mi? Na hadd halljam, mi volt? A gittegylet. Valaki beárulta. A Grundról nem kérdezett? Arról nem. Egész biztos? Biztos. Arról nem volt szó. Már attól féltem. Betiltotta? Most örülsz, ugye? Tudod, hogy mindig utáltam. Hát most vége. Most aztán se pecsét, se pénz segít. Hiszen ez az. Legalább az volna. Legalább egy kis rohadt büdös gittünk volna. Avva! Híz, oda nézitek! Micsoda óriási valamecse! Friss! Na szevasztok, megyek, mielőtt rosszul lesz. Öregem, hol A szerezted? szertárban, ahol álltam, a csontváz mögött. Egy új ablak volt, Mutasd csak! Isteni puha! Nagy vagy! Megmentetted az egyletet! Ha gitt van, akkor egylet is van! Javaslom a rendkívüli közgyűlés összehívását! Fél hámkor a kunton, helyes? Egy alapszabály módosítási javaslatot terjesztek elő. A közgyűlés szavazza meg. Ne a főtitkár rágja mostantól kezdve naponta az egyleti gittet, hanem a pénztárnok. Miért a pénztárnok? És miért a főtitkár? De miért pont a pénztárnok? Akkor rágja inkább a pecsétől. Egy frász fogom én rágni. Mondd meg, mi köze a pecsétőrnek a rágáshoz. Különösen, ha már pecsét sincs, miután a tisztelt pénztárnok beköpte. Én nem köptem be. Igenis beköpted. Nem köptem be. Ő nem köpte be, nem. Hát akkor kirágja. És mi lenne, ha a gondnok rágná? Helyes, rágja a gondok. Ez Jó, jó, ez nem jó. A gondnok úr kér szót. Tessék! Tisztelt közgyűlés, én igazán szívesen rágom a gittet, ha a közgyűlés elhatározta, hogy ezentúl ez az én dolgom. Ez megtiszteltetés, meg kötelesség is, ugye, meg minden, és én igazán nem akarom kihúzni magam. Janó! Janó! Szervusz, Gerém, nem állsz be? Talán később. Janó! Janó, a gerép keresi magát. Hallotta én is. Csak hogy Jano nem tud repülni. Várjon egy kicsit a Geri Burfi. Nem sietni. Megy már! Gondnok folytassa! Gondnok úr! Jézus is, nicht du Kerl! Jó napot, Janó! Jó napot, ifjú úr! Parancsolni? Ne tréfáljon velem, Janó. Én nem parancsolok, legfeljebb kérek magától valamit. Ha megtehetek, megteszek. Maga szereti a jó szivart, igaz, Janó? A vicces fiú maga Geri Burfi. Jó szivart ki mindenki nem szeretné. Mert én hoztam magának. Nekem? Igen, tessék. Utoljára hágyakorláton szívták. Jano, egész szivart Herr Leutnantól kaptak. Mikor lett hágyakorlatnak vége? Kaphat még többet is, hogyha megtesz valamit. Mit kell csinálni meg, ifjú úr? Ki kell kergetni a fiúkat innen, Janó. A Grundról. Kikergetni ezeket? Igen, de erről nem szabad szólni nekik. És miért kell kergetni ki őket? Hát, mert ezentúl mások akarnak ide járni.
Csupa gazdag fiú. Annyi szivar lesz, Janu, amennyi csak kell. És pénz is lesz. Boka! Boka! Hol van Boka? Merre van Boka? Nincs még itt, papuskám. Mi lett, ég a ház? Gondok úr! Közlegény! Parancsoljon, hadnagy! Itt rohangálsz itt folyton! Eredjünk! Közlegény hozzánk! Épp most hoztunk határozatot, hogy a Gittegyet mától fogva titkosan működik tovább. Ha a gondok úr meg akarja tartani a gondoki állást, velünk együtt le kell tenni a titoktartási fogadalmat, mert ha rátanár úr megtudja, hogy... Főtitkár úr! Én most nem érek rá! Gondok úr! A tisztelt tagok most mind láthatták Nemecsek Ernő viselkedését. Ezennel kijelentem, hogy Nemecsek Ernő gyáva. És áruló! Hát láttak már ilyet? Hát ez elképesztő. Indítványozom, hogy zárjuk ki az egyletből, és írjuk be a nevét a titkos jegyzőkönyvbe csupa kisbetűvel. Csupa kisbetűvel. Lehetséges az, hogy a tisztelt főtitkár nem mer elbánni egy árulóval? Aki egyetért, tartsa fel a kezét. Jegyző úr, vezesse be csupa kisbetűvel, és azt, hogy áruló. De ne is szemközbeszélj vele. Nem áll sok előtt. Minden azon múlik, hogy te most tudsz-e vele. Mi van veled, Ernő? Jaj, úgy fáj, ha köhögök. Marhaság. Ott megy. Geréb! Ez megint oda megy. Azokhoz. Azokhoz. Ide hozza őket. Elveszik tőlünk a grundot. Ezek erősebbek. Most mit fogunk csinálni? Mi lesz a grundal? Nem tudom. Nem tudod? Neked tudnod kell. Hallod, Boka? Ha te nem tudod, akkor ki tudja? Tisztelek! Itt vannak mind? Igenis, kapitány úr. Geréb is? Ő volt az első kapitány úr. Jelentem, hogy a fegyvertárból hiányzik az a piros-zöld zászló, amit a kapitány úr a Pál utcaiaktól zsákmányolt. Lábnyom van? Van. Mint minden este, tegnap is felhintettem finom homokkal a romb belsejét. És amikor ma megvizsgáltam, találtam benne egy kis lábnyomot. A nyom sokkal kisebb volt, mint a Vendauerré, pedig neki van köztünk a legkisebb lába. Ezek megbíztak valakit, hogy lopja vissza a zászlót. Nem tudsz erről, Geréb? Nem, semmit. Tégy jelentést. Én arra gondoltam, hogy talán... Állj fel, ha jelentesz. Halljuk, mit végeztél? Én azon a véleményen voltam, hogy esetleg talán harc nélkül is meg lehetne szerezni a grundot. Arra gondoltam, hogy... Hogy harc nélkül? Ezt nem értem. Szóval én megvesztegettem az őrt, aki a telekre felügyel, és aki most majd kifogja őket onnan. Aha. Úgy látszik, te még nem ismered a vörösingeseket, Geri. Mi nem vesztegetünk soha. Ez nem a mi módszerünk.
és mi senkivel sem alkudozunk. Oda megyünk nyíltan, és egyszerűen elveszük tőlük. Te jól fésült okos kisfiú. Hol hordod a fejecskédet? A nadrágodban? Ez egy idióta! Mit gondolsz, mi is gyáva kukacok vagyunk, mint ti? Ha gyáva vagy, eredj haza. Nem vagyok gyáva. Én veletek vagyok. És hűséget fogadok nektek. Mielőtt széjjel ez megtörténik. Most ülj le. A támadást holnap utánra tűzöm ki. Innen indulunk. A csapat egyik fele a Mária utca felől megy be, és elfoglalja az erődöket. Gerjébb nyitja ki a Pál utcai kiskaput a csapat másik felének. Így két oldalról zavarba hozzuk őket. Vagy kimenekülnek, vagy felmorzsolódnak a farakások között. Nem ismerünk tréfát. Elkapjuk a mogyorójukat. Kicsit összemorzsolgatjuk. Jó, haditek fölnő! Geréb, nem sejtik a Pál utcaiak, hogy hozzánk tartozol? Nem hinném. Ma is voltam bent náluk. És ha gyanítanának is valamit, nem merne szólni egyik sem. Nincs azok között egy bátor fiú sem. Hogy nem sült ki a szemed. Ki volt az? Én. Nem megyek. Igen, én. Egyike azoknak a gyáva Pál utcai fiúknak. Nekem van az a kis lábam, ami még a Vendauerénél is kisebb. Én loptam vissza a zászlónkat. Itt van én. Tessék. Na, hát csak rajta. Most csináljanak velem, amit akarnak. Verjenek agyon, vagy csavarják ki a kezemből. Mert én ugyan magamtól oda nem adom. Várjatok, ne bántsátok. Tetszik nekem ez a kölyök. Bátor fiú vagy, nem ecsek. Mit szólnál, ha bevennénk magunk közé? Egyből hadnagynak. Mi? Itt a kezem, nem ecsek. Köszönöm. Nem. Ahogy akarod. Ha nem, hát akkor nem. Mi legyen vele? Vedd el tőle a zászlót. Jaj! Kész. Fegyvertáros! Vegye át! Ez túl kicsi ahhoz, hogy megverjük. Egy hideg fürdő elég neki. Gyere csak, apukám, gyere! Harapsz, te kisdel! Fogd meg a lábát! Jó volt? Jó volt. Sokkal jobb volt, mint a parton állni és kinevetni engem. Inkább úgy esztednék a vízbe ülök, mint hogy összeálljak a barátaim ellenségeivel.
könnyű maguknak én vele elbánni. Aki erősebb, az győz. A pásztoroknak is könnyű volt, amikor ellopták a golyóimat a múzeumban, mert ők voltak az erősebbek. Maguk vagy 30-an vannak, én meg csak egyedül. Engem agyon is üthetnek, ha akarnak, de inkább folytsanak vízbe, vagy verjenek agyon. Én akkor sem leszek áruló, mint valaki, aki ott áll. Ottni. Elbehetek? Hát nem vernek agyon? Elbehetek? Behetek? Vigyázz! Tiszteleg! Kérlek, Feri, jó volna, ha megmondanád, hogy mit kell még tennem a harcig, hogy... Kérlek, remélem nem azonosítjátok magatokat ennek a kölyöknek a... Fiúk, hát én... Úgy látom, én is elmehetek. Te vetted el ettől a gyerektől a golyókat a múzeumban? Én. Az öcséd is ott volt? Igen. Einstand volt, mi? Az. Nem megtiltottam, hogy a vörösingesek gyönge gyerekektől golyót raboljanak? Na, fürödjetek meg. Nem hallottátok? Úgy, ahogy vagytok, ruhástul. Fürödjetek meg. Aki pedig nevet rajtuk, az szintén megfürdik. Hátra arc! Ne bámuljatok. Na, fürödjetek meg. Befelé a vízbe. Nyakig. És mikorra tervezik a támadást? Holnapra. Ilyen hirtelen? Igen. Cselehadnagy, mi van a sapkákkal? 5 tiszti és egy közlegényi elkészült. Már szétosztottam.
Tessék az elnök úré. Reggelre meg lesz a többi is. Csak a nővéremnek nincs több pénze aranzsinóra, úgyhogy a rangjelzés... Jó, ezt majd megbeszéljük, köszönöm. A mai napon kihirdetem az ostrom állapotot. Leteszem az elnöki címet, és fölveszem a tábornoki rangot. Ezt a délutánt jól kell felhasználni. Ez az egyetlen lehetőségünk, hogy felkészüljünk a harcra. Előbb azonban fogadalmat teszünk. Álljatok fel! Bocsánat. Mondjátok utánam. Az ellenséggel szemben. Az ellenséggel szemben. Minden erőmmel. Minden erőmmel. Küzdeni fogok a Grundért. Küzdeni fogok a Grundért. Erre szavamat adom. Erre szavamat adom. Köszönöm. Aki pedig nem jön el, az becstelen áruló, és az be nem teheti ide többé a lábát. Kérdezni szeretnék. Tessék. Tábornok úr, mind itt vagyunk, csak Geréb hiányzik. Mi van vele? Geréb áruló. Átállt a vörösingesekhez. A vörösingesekhez? De hát hogyan? Csúnya történet. Majd mindent elmondok részletesen. De nem most, mert most fontosabb dolgunk van. Közlegény, adja ide a haditervet. Köszönöm. A harc tartalma alatt a hadsegédem állandóan mellettem lesz. Vele küldöm a parancsokat, és ő adja a kürtjeleket. Amit vele üzenek, úgy kell vennetek, mintha én mondtam volna. Ki a hadsegéd? Nemecse. Csele, szükségem lesz az órádra. És maradj mellettem, vezesd a jegyzőkönyvet. Barabás, szólj már! Ez teljes képtelenség. Rászóló. Pont én. Te szeretsz dumálni. Akkor te vejsz, vagy te Richter. Mégsem lehet ennyibe hagyni. Mi az, Kolnai, valami baj van? Hát, tudod, a Kittegylet múltkori ülésén, amikor... Tudom. Mint árulónak csupa kisbetűvel írtátok be a nevét. Ez éppen olyan ostobaság, mint az egész Gittegylet. De kérlek szépen, azért ahelyett, hogy sértegetnél, mégis jobb lenne, ha megkérdeznél az egyletet, vajon mi oka volt, Fiúk, hogy... ma délután hadgyakorlatot kell tartanunk. És még építkeznünk is kell. Most nem érünk rá vitázni. A Gittegylet működését a háború tartamára ezennel felfüggesztem. Hogy mit csinálsz? Felfüggesztem? És vagyonát a mai napon hadi célokra lefoglalom. Ez disznóság! Én már ingyen vagyok, velem ezt nem lehet csinálni! És velem se! Én is megyek! Figyelmeztetem a Gittegylet tagságát, hogy letették az esküt. A rendbontókat hadi törvényszék elé állítom. Én aztán nagyon megijedek. Mit csinál velem az a hadi törvényszék? Majd meglátod! Kiherélés, papuskám, ez a legkevesebb. Szakszerű és fájdalommentes kiherélés. Felszólítom Kolnai hadnagyot, hogy lefokozás terhe mellett jöjjön vissza, és adja át a titkos egyleti vagyont, a 2 forint 97 krajcárt. Honnan tudod, hogy 2 forint 97 krajcárt? Tudom. Ne hülyéskedj már, Kolnai, hadi kiadásaink lesznek. A főtitkárnak mi az álláspontja? Át kell adni, esküt tettél. Tiltakozásomat visszavonhatatlanul fenntartom. Most pedig ismertetni fogom a haditervet. Gyertek közelebb. Az ellenség a kémek jelentése szerint egyszerre 2 oldalról fog támadni. A Pál utca felől és a Mária utca felől. A farakások mind egy-egy erőd, homokbombákkal felszerelve. Az 1-es, 2-es, 3-as a főerődök, a 3A a pótfőerőd. Petróleumos hordókból építjük, hogy takarja Janó kunyhóját. Mik ezek a piros kockák a farakások között? Új farakások, még meg kell építenünk. Azért van szükség rájuk, hogy a vörösingesek...
Kösd vissza a kendőt a nyakadra, Ernő. Nagyon megfáztál. Sebbi ez. Elbúlik. Ezek még nem tudják, mit köszönhetünk neked. Ünnepélyesen akarom bejelenteni a harc után az előléptetéseddel együtt. De Boka, hát mit képzelsz te? Csak Deb gondolt, hogy azért csináltam be. Persze, hogy nem gondolom, de azért ez mégis így dukál. Jelentem, készen vagyunk! Köszönöm! Hát akkor indulj, Ernő. Vidd a parancsot, hogy a hátsó 2 sor erődből mindenki másszon át az első sorba. Mérni akarom az időt. Igenis. Jól van, ez elég jól sikerült! Szeretnék beszélni veled. Nekem veled semmi beszédem nincs. A legokosabb, ha most kimégy, ahogy bejöttél. János, én mint jó barát jöttem ide. Te ide, mint jó barát, már nem jöhetsz soha többé. Visszahoztam tőlük az ászlótokat, amit Ács Feri vitt el innen. És amit Nemecsek tegnap visszalopott, de a pásztorok kicsavarták a kezéből. Papuskám, az anyja üstökít. Ez tegnap is ott volt. Őrület. Hallottátok? Ez megint ott járt. Megáll az eszem. Ez verekedett a pásztorokkal. Elképesztő. Gondoltad volna? Nemecsek! Jesszus, ez még megbocsát neki. Tedd le az ászlót a kőre. Elküldöm nekik. Majd visszavesszük tőlük mi magunk, ha tudjuk. De tőled nem kell az ászló. És te sem kell lesz. János, én belátom, hogy nagyot vétettem ellenetek. Mégis arra kérlek, bocsássatok meg nekem. Én már megbocsájtottam neked. És visszavesztek? Nem, azt nem. Semmi módon? Nem, semmi módon. Ne sírj, Geréb. Nem akarom, hogy itt előttem sír. Előbb kellett volna gondolkoznod. Miért nem engedett, hogy jóvá tegyem a hibámat? Az árulást nem lehet jóvá tenni, Geréb. Az nem hiba. Az sokkal több annál. Menj haza szépen. És hagyj békébe minket. Hiába kérnélek még egyszer, hogy vegyetek vissza. Hiába. Akkor hát nem is kérlek. Kemény gyerek vagy, papuskám! Sokáig élj! Nemecsek! Kinek köszönsz? Egy lélek sem jár az utcában. Rásztalár úrnak. Köszönök.
Kik vagytok? Követek. Nem látod a fehér zászlót, te ló? Követek érkeztek! Na ugye. Visszahoztuk a zászlót, amit elvettetek tőlünk. Már nálunk volt, de nekünk így nem kell. Hozzátok magatokkal holnap a harcba. És ha el tudjuk venni, akkor elvesszük. Ha nem, a tietek marad. Ezt üzeni a tábornokom. Szebenics fegyvertáros. Parancs! Vedd át a követektől a zászlót. Igenis. A zászlót holnap után a harcban Szebenics fegyvertáros fogja vinni. Ez a válaszom. Holnap után? De hát nem értem. Kémeink jelentése szerint holnapról volt szó. Amíg ki nem alakultak a tervek addig, mindenféléről volt szó. Akkor ezt hivatalos közlésnek vehetem? Igen, ez hivatalos. Holnap után délután 3-kor. Köszönöm. Még egy megbízásom van. Tábornokunk általam kíván megállapodni a harc szabályaiban. Mi a javaslat? Homokbombázás, birkózás, lándzsavívás. Helyes. Akinek a két válla érinti a földet, az nem harcolhat tovább. Így értendő? Igen. És a lándzsával sem verekedni, sem szúrni nem szabad. Vívni kell. Rendben. És 2 ellen nem támadhat, kivéve, ha a másik fél szabálytalankodik. Helyes, de csapatok ellen támadhatnak. Természetesen. Létszámtól függetlenül. Létszámtól függetlenül. Elfogadjuk a feltételeket. Köszönöm. Még egy kérdést. A zászlónkat Geréb vitte vissza hozzátok. Mi? Sajnálom, de erre nincs felhatalmazásom. Hátra, arc! Indulj! Te kislány, akik itt ebben a házban bizonyos nemecsek? Az az ajtó jobbra. Nemecsek Ernőt keressük. Nagyon beteg. Nagyon magas láza van, 40 fok. De azért csak gyertek be. Talán örülni fog. Jó napot kívánok. Jó napot. Ernő, a barátaid. Nincs rá a zászló. Nem azért jöttünk. Hát miért? Ácsferi üdvözletét küldi, és azt üzeni, hogy gyógyulj meg. Ezt igazán ő üzente. Ácsferi. Ő maga. Igen. Mondd el neki, hogy köszönöm. Megmondom. Maga azt mondta, hogy holnapra halasztottátok a háborút. Igaz? Igaz. Az jó. Holnapra már én is ott lehetek. Holnapra meggyógyulok. Igaz, anyu? Ha igazán meg akarsz gyógyulni, Ernő, akkor most feküdj le és takarozz be. Én meg visszahoztam neked ezeket. Ne haragudj rám meg az öcsémre. Én nem is haragudtam. Igazán nem haragudtam. Csak egy kicsit megijedtem. Ti olyan jó derék fiúk vagytok, hogy így szeretitek az én kisfiamat. Olyan jók vagytok hozzá. Köszönöm. Ezért most kaptok egy csésze csokoládét.
Köszönjük szépen, de nekünk ezért nem jár csokoládé. Gyerünk. Kérlek szépen, Szabó vagyok a 7-ből. Szeretnék részt venni veletek ma Sikerült délután. kötelet szerezni? Ajaj, mi az, hogy? Egy kisebb pacséregnek is elég. Na, ez az öcsém, ez itt pedig a barátom. Szóval szeretnék részt venni Nagyon veletek. kedves tőletek, de sajnálom, ez lehet. Kuka! A gerenda primán működik. Begyakoroltad, hogy kell kezelni? Istenért! Ne kapkodj, nehogy beszoruljon. Ez írtó fontos. Rendben lesz, ne félj. Már sokan jelentkeztek mások is, de nem lehet. Tudod, a Grund az a mi ügyünk. Azt nekünk kell megvédeni. Csónakos, Barabás, a két pásztorra nektek kell ügyelnetek. Papuskám! Minden azon múlik, hogy jól csináljátok-e. Futást kell színlelnetek. Ez teljesen világos. Igen, világos, de mikor kezdünk futni? Amikor kürtjelet kap. Aha. Ezt már megbeszéltük. A ti dolgotok csak az, hogy figyeljetek a kürtjelre, és amikor meghalljátok, akkor rajta. Nem értem. Már elmúlt 3 óra. Ízes vízzel kell gyúrni a bombát, papuskáim, hogy jobban tapad a homok. A jó bomba titka mézes víz. Adjál egyet mégis! Na ugye? 6 krajcár, papuskáim. Lehet jelentkezni, van még pár üveggel. Jönnek! Itt vannak! Jaj, Csele, izgalmas délután lesz. Ágyferit látom. Csapat, állj! Jobbra, át! Ács, mellette Szebenics. Kezében ott a zászlóm. Aha, a pásztorok átmennek a Mária utcába. Mondták, hogy 2 oldalról lesz a támadás. De nézd ezt a sáncot! Ez csodapazar. Állati jó. Ácsferék nem is látják őket. Csak azt nem tudom, hogy hol van a vége. Hát itt a hordók közt. Az igaz, de a túlsó vége. Ott hátul elkanyarodik, mintha az épület alá menne. Az anyját, tényleg. Szabó! Gyerte! Itt jönnek a pásztorok! Írtó jól néznek ki, mi? Ezek tutira mennek a regem. Állj! Jobbra! Át! Fújt! Meddig csináljunk ezt, Tifi úr? Yes, kérem! Mi van itt, kérem? Idegileg akarják kikészíteni őket! Baromi jól csinálják! Jézus! Rohan! Utánam! Gyertek, papuskáim, gyertek! Rohan! Ne törődjetek meg! Bravo! Mi ez? Ácsék nem jönnek. Te, ezek azt akarják, hogy a mi egész seregünk a pásztorokkal legyen elfoglalva. Hogy 2 tűz közé vehessenek. De ebből nem esznek. Fújd meg, Csele! Fújd a jelet! Visszavonulás!
Maradj itt! Ácsék megindulnak, azonnal riadót fújsz! Csónakos hátrább! Szembe kapni őket! Gombát! Gombát neki! Lehet csengei! Kész csengei! Azt hiszem, készülhetünk. Mindjárt kapjuk a jelet. A pásztorok beszorították őket a farakások közé. Ott gulyást csinálnak belőlük. Hogy ezek milyen nyugodtan ülnek. Nem is értem. Nézd oda! Ezek ott jönnek vissza! Hát ez szédületes. Kinézted volna ezt bokából? Ó, Luk! Távolabbra kell indulni! Erős az ajtó! Gyerünk újra! Ó, Luk! Ez mi volt? Ez marha jó volt! Nem sokára ti jöttök! Miért zártátok be? Öcsém, nézzétek el őket és gyertek ki! Nem halljátok! Mindig csak egyet átengedni, mindig csak egyet! Barmok! A zászlót kell megszerezni! Roham a zászlóért! Vigyázz, Kemenes! Jól viselkedsz, nem fog fájni. Francba veled! Vendauer! Vendauer! Parancs! Fújjd meg a jelet! Kemenes! Még egy Kemenes! Pásztor! Boka! Hol intézted, Boka? Csak dobd le! Itt vagyunk! Boka, nem hallod? Fordítsd át! Csónakos, vigyázz! Az lászló kéne, papuskám. Ugye? Elismerek, hogy legyőztelek. Vigyetitek! Csónakos! Vigyázz! Ne durvulj! Mi van, Kemenes? Mennyit egyszerre? Te rot! Egyszer már két vállon voltál! Újra akarok kezdeni! Hagyd magad, csónakos! Szorítsd le, csónakos! Mindjárt lemvel a válla! Boka, kapd el! Boka, vigyázz! Ács, Feri, a hátad mögött. Ernő, kisfiam, feküdj vissza. Gyere. Gyere. Jé, anyu, hogy kerülsz ide a kundra? Gyere. Feküdj le. Te kis bolond. Ilyet csinálni. Még jobban meghűtöd magad. Hű, de meleg van itt, anyu. Jaj, de jó. Jaj, de jó ez.
Egy jó kis kömény magos levest főztem a kisfiúnak. Jöjjön nemecsekni, hozzá át neki. Megyek. Talán most elalszik. Végre. Nem aludt egész éjjel. Állandóan félrebeszélt. Nem megmondtam. Boka. Hát hiába beszélek én neked. Fasz vagy Kolnai! Azt tudnám, hogy a pásztorokat hova dugták. Visszavonulnak, fúj gyülekező! Köszönöm, Janó! Fiúk! Ácsot engedjétek át! Fújjad! Utána! Roham! Papuskám, gyere! Fordítsd át! Minden vele csónakos! Fordítsd át, nem hallod! Gyerünk, most nem vagy az erősebb! Vigyázz meg! Vigyázz, csónakos, az ászló! Én nincs semmi bajom! Te vagy a nagy ősze! Fiúk, ide a kunyóhoz! A kunyóhoz! Kiszabadítjuk őket! Ács Feri, mit csinálsz? Hát te is? Csalni akar? Hozzá vizet.
Na, papuskám, na. A fegyvereket mindenki bent hagyja. Egyenként lehet távozni. Mi történt? Jobban vagy? Igen, Fáj valamit? nem. Győztünk. Győztünk. És ezt is neked köszönhetjük. Ha nem ugrasz neki Ács Ferinek, hát, akkor... Hadsegéd! Parancs! Fúj gyülekezőt! Az anyját, ezek... Csapat, vigyázz! A Pál utcai hadsereg ezennel köszönetét fejezi ki közlegényének, Nemecsek Ernőnek. Tisztelegj! Háromszoros hurrá kapitányunknak, Nemecsek Ernőnek! Hurrá! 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 Kapitány. Boka, ezt nem mondod komolyan. Ez egy röhely, Boka. Ezt nem mondjám komolyan, fiúk. Én? Kapitány? Hogy van? Nincs eszméleténél. Hány óra? Mindjárt 10. Nagyon rosszul van? Nagyon. Az orvos ma este még egyszer idejön. Mi is őrá várunk. Mára ígérted Csetneki úrnak, ugye?
Mit mondott, mikor jön próbálni? Este felé. Te. Ez énekel. Talán jobban van. Álmában énekel. Jé, Boka. Még mindig itt vagy? Még mindig, hiszen csak most jöttem. Aha. Láttad a verklit? Milyen verklit? Akkor nem láttad. Ha láttad volna, tudnád. Gyönyörű szép verkli. Rász tanár úr egészen oda volt érte. Olyan gyönyörű. Tubák. Ez biztosan a doktor. Kösz, hogy elhoztad a rangjelzésemet. Ne viccelj, ez jár neked. Most már kapitány vagy. Akit egylet. Hogy fog majd tiltakozni? Tudod, azért nem volt szép tőlük, hogy beírták a nevemet, csupa kis betűvel, mint egy árulónak. Bocsánatot fognak kérni. Majd elhiszem, ha látom. A grundra akarok menni. Most? Most. Ezek azt hiszik, hogy beteg vagyok. Pedig én teljesen jól vagyok már. A grundra akarok menni. Kicsit korai még, Ernő. Fújni akarom a trombitát. Trata, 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 trata. Na, azért még ne ugrálj. Jobb lesz, ha vigyázol magadra. Boka, ezeket a köveket nem dobálnád le rólam. Milyen köveket? Hát nem látod? Rengeteg kő. Folyton ide rakják rám. Egész nap hordják. Estére mindig egész halom van rajtam. Boka, olyan nehezek. Nem dobálnád le rólam? Nem dobálod le? Mindjárt. Mindjárt visszajövök. Most át kell adnom a helyem. A doktor úr van itt. Aha. De visszajössz? Vissza. Begy szó. Begy szó. Akkor jó. Akkor nem csapsz be. Menjen előre a Barabás. Miért a Barabás? Te vagy a küldöttség elnöke. Ja, az igaz. Tényleg én vagyok az elnök. Hát akkor kopogjak. Mit akartok? Itt van az egész gittegylet. És hát... 10 okiratot hoztunk neki. Pirossal írtuk be, hogy az egylet bocsánatot kér tőle. És hogy a nagykönyvbe csupa nagybetűvel írtuk be a nevét. Itt a nagykönyv is. Nem tudtatok előbb jönni? Miért? Mert az orvos van most nála. Hát legfeljebb megvárjuk. Sokáig tartott a vita, hogy ki legyen a küldöttség elnöke. És egy fél órába került, amíg megválasztottuk a Weisst. Adj egy kis helyet, Barabás. Sajnálom, de ide én ültem le. Látom, de attól meg én is leülhetek. Hagyj békén. Egy konyhaszéken egy ember fér. Elfér azon 2 is. De nem ezen. De igenis, hogy elfér. De nem fér. De elfér. Fogjátok be a szátokat.
sajnálom, Nemecsek úr. Nagyon sajnálom, és együtt érzek magával. Én mindent elkövettem, ami emberileg lehetséges volt, de hát itt nem volt mentség. Hiszen tudja, már tegnap óta várható volt. Igen. Persze. Igen. Azért, mert megfürdött. 3-szor fürdött meg. Korács Feri megfürdettem, már beteg volt. Igen, akkor már nagyon köhögött. Őrület. Hát nem őrület. De az. Nézd oda, hogy megy az öreg doki. Tényleg így megy. Nézzétek, Vendaer trombitája. Csónakos tömte tele homokkal. Marhaság. Talán azért még szólni fog. Megvertünk őket! Megvertünk! Kidobtunk! Kikergetünk! Igen. Tudja-e, Janó, mi történt? Mi? Nemecsek meghalt. Ah. Melyik az a Nemecsek? Az a kis szőke. Most megint jó lesz egy kicsiny. Ezeket mi lesz, fiatal úr? Majd eltesszük valahova. Ez milyen holmi, Janó? Ez? Ez a mérnök úré. Milyen mérnök? Hát építőmérnök. Építészmérnök? Mit akar az itt, Janó? Hát fognak építeni. Hétfőn gyűnnek munkások. Felállsak rondot. Csinálnak pince, fundamentum, nagyház. 4 emeletes ház csinálnak itten.
Isten sajnálom, Boka, de nekem most mennem kell. Tudod, ha nem érek haza pontosan, akkor... Jó, menj. Várj, én is arra megyek. Szervusztok. Hát mi is megyünk, nem? Dehogy nem. Te nem jössz, Boka? De, persze, hogy megyek. Csak induljatok, megyek én is. Gyertek. Jaj, holnapra mennyi van latinból? Hajaj, te mennyi? Neked könnyű, mert te tegnap feleltél. Attól még felhívhat, az Á, olyan. te rád nem pikkel. Mert te rá pikkel, mi? Mondd, hogy rám igen. Egy frászt pikkel. Mondd, mire cseszt engem mindig Barabás? Thank you.